Tegnap én kötöttem az amerikai elnökkel egy pénzügyi védőpajzsról szóló megállapodást. No, I didn't promise him, but he certainly asked for it. Orbán Viktor a november elejé washingtoni útjáról hazafele jövet bejelentette, hogy a szankciók alóli mentesség mellett egy pénzügyi védőpajzsról is megállapodott Donald Trumpal. Amit így még nem mondtunk, azért tegnap én kötöttem az amerikai elnökkel egy pénzügyi védőpajzsról szóló megállapodást is. Tehát az a helyzet, hogyha bármilyen külső támadás érné Magyarországot, annak a pénzügyi rendszerét, akkor arra a szavukat adták az amerikaiak, hogy ilyen esetben a magyar pénzügyi stabilitást meg fogják védeni. Ez nagyon fontos dolog, és abban az esetben, ha Magyarországot ilyen külső, mondjuk úgy, hogy spekulációs vagy politikai célú támadás érné, akkor egy amerikai pénzügyi védőpajzsra számíthatok. Így is kalkulálom a jövőt. Jó reggelt, Brüsszel! A megállapodásról azóta gyakorlatilag semmilyen konkrétumot nem árultak el, de több kormánytag is elmondta, hogy a védőpajzsról megállapodtak, már csak a részleteket kell kidolgozni. A két vezető, Trump elnök úr és miniszterelnök úr egymás kezébe csapott, ez a védőpajzs létezik. Mikor tudjuk lehívni? Mikor kell ezt nekünk lehívni? Nem kell lehívni, lehívhatjuk, amikor akarjuk, és olyan formában, amiben akarjuk. Nem fogják engedni az Amerikai Egyesült Államok vezetői, hogy Brüsszel, vagy éppenséggel annak aktuális képviselője, Magyar Péter megzsarolja Magyarországot. Ha nincs brüsszeli pénz, majd lesz amerikai. Én abban állapodtam meg az elnökkel, szintén kezet fogtunk erre, hogyha bármilyen pénzügyi nehézsége van Magyarországnak, akkor valamelyik eszközt, ami akkor éppen alkalmas lesz abból a 4-5-ből, ami ma nemzetközileg ismert, lehívhatjuk, használhatjuk, amire szükségünk van. Persze úgy, hogy előtte majd megint tárgyalnom kell vele. Folynak tárgyalások, swap, nyitott hitelkeret, fejlesztési hitelek, Exim Bank hitelek, például az amerikai Exim Bankkal, ezek folynak. Arra van egy megállapodásom, hogy Magyarország nem kerülhet olyan pénzügyi helyzetbe, ami nehézséget okoz a magyar gazdaságban. Az Egyesült Államok ebben az esetben vannak elnöke, ott van mögöttünk velünk és segíteni. Világos a politikai üzenet. A Trump adminisztráció nem fogja hagyni, hogy egy modern keresztény kormányt Brüsszel büntessen. Donald Trump azonban most azt mondta a politikónak, hogy Orbán Viktor ugyan kért tőle védőpajzsot, de nem állapodtak meg ilyenről. Viktor Orbán, beyond endorsing, he recently said that you promised him access to US-backed financial shield worth up to $20 billion. Is that right? No, I didn't promise him, but he certainly asked for it. Trump ezután a riporter kétszeri visszakérdezésére sem válaszolt arra, hogy egyáltalán adna-e ilyen védőpajzsot Orbánnak. Would you consider giving that to him? I just think he's doing a very good job in a different sense on immigration. His country's landlocked, he's got a different kind of a country. He doesn't have the sea, so he can't have ships coming in with energy. He's got a big pipe coming in from Russia. They've had it for a long time. It's a different situation he's got. So would you consider some financial assistance there? He's really gotten right is the immigration, because he allows nobody in his country. And Poland has done a very good job in that respect too. But most European nations, they're decaying. Szijjártó Péter a Facebookon reagált Donald Trump szavaira. A külügyminiszter azt írta, hogy valóban nem született megállapodás semmilyen $20 milliárd, mint ahogy ezt nem is állította senki. Azt viszont megbeszélték, hogy egyeztetéseket kezdünk egy újfajta pénzügyi együttműködésről, annak lehetséges formáiról, egy olyan mechanizmusról, ami pénzügyi védelmet jelenthet. Szijjártó szerint tehát nem született megállapodás, csupán megbeszélték, hogy egyeztetéseket kezdünk egy újfajta pénzügyi együttműködésről. Ehhez képest egy hónappal ezelőtt még ő is azt mondta, hogy megállapodás született. Az a megállapodás született az elnök és a miniszterelnök között, hogy létrejön egy ilyen amerikai pénzügyi védőpajzs Magyarország számára. Hogy ez technikailag milyen testet fog ölteni, ezt a következő hetekben kell letárgyalni. De a lényeg az, hogyha bármilyen pénzügyi veszély fenyegetné Magyarországot, ha bárki arra akarna bazírozni, hogy Magyarországot pénzügyileg megtámadja, akkor tudnia kell, hogy az nem lehet sikeres, mert ez az amerikai pénzügyi védőpajzs megvédi Magyarországot. Úgyhogy ez pénzügytechnikailag pontosan majd mi lesz, azt néhány héten belül kitárgyaljuk. Hogy pontosan mi hangozhatott el Orbán Viktor és Donald Trump tárgyalásán, nem tudjuk. Most az látszik, hogy míg Donald Trump interjúja előtt minden magyar kormánytag arról beszélt, hogy megállapodtak egymással, az interjút követően már Szijjártó Péter külügyminiszter is elismerte, hogy nem született ilyen megállapodás.